Csandari Ági vagyok, a média válogatott egyik tagja. Itt vagyunk Szadán. Köszönjük szépen a meghívást a polgármester úrnak, aki nem mellesleg játszott a média válogatott foci csapatában is. Köszönjük neki az élményt, a játékot, és külön köszönöm neki, hogy együtt velünk a média válogatottal elénekelte a színpadon a Nélküledet. Különös érzés ez, amikor a nagy adrenalin bomba után feláll az egész foci csapat, az ellenfél csapata, a mi csapatunk, és együtt elénekeljük a Nélküledet. Én is fellépek az esti latin műsorommal. Nagyon köszönjük, hogy elhívtatok minket, örülök, hogy itt lehettünk. Sziasztok! A hangulat a délelőtti órákban kezdtünk, tornával, mozgással, karatéval, aztán ebédszünet után egyre inkább fölorrósodik a hangulat, a hőmérséklet is 27 fok és tűz a nap, innentől kezdve a következő időszakban mondom is, hogy kik várhatók. Most egyébként, akár hiszitek, akár nem, a Kalap Jakab együttes szórakoztatja a kicsiket. Gyerekműsorral kezdünk, aztán folytatjuk a felnőtteknek, egyre inkább a felnőtteknek. 17 órakor a polgármester úr, szadai polgármester úr, mert Szadán vagyunk, tart ünnepi köszöntőt, majd utána csak néhány nevet kiragadok. Tandari Ági, Békefi Viki, Varga Viktor, és már ilyenkor már ágyba készülök, de ma nem. Ma végignézem őket, a vétekhez zárunk, olyan 23 óra körül zárul a harmadik családi nap Szadán, így május 1-je környékén, anyák napján és ma Mónika napján. Május 4 Mónika, holnap vasárnap anyák napja, Isten éltesse az anyukákat és a nagymamákat. Csak te is, hogy lásd, hagyd a csomagolást, add a legszebb darabot. Ha tévedés, néha jó, tudod Amerikában. Furcsán néz valamilyen laza trükkel, már megint új arcot cserél. Te érzem azt, hogy neked így jó. Velem minden jó, velem minden szép. Ó, ha foghatnám a kezét, velem minden jó. Hát nagyon örülök, hogy ilyen fantasztikus fellépők voltak ma este, és a média válogatott szervezésébe, akik eljöttek, ilyen sztár fellépők, itt voltak velünk. Kezdve itt a végéről a vétek, de előtte a Varga Viktor. Azt gondolom, hogy minden szadai jól érezte magát, és nagy élménnyel fog hazatérni. Egy sikeres rendezvényt tudtunk zárni a mai nap folyamán. Jövőre találkozunk, ugyanígy, ugyanitt. Várunk mindenkit sok szeretettel. Visszaidézzék egy fázós markonyot.